keresztény ember vagyok, és mindig jártam templomba. Évekkel ezelőtt olyan helyzetben voltunk, hogy az albérletet, ahol laktunk, el kellett hagynunk a gyerekek miatt, de nem volt hova mennünk. Nagyon aggódtam, mert nem tudtuk kifizetni a villanyszámlát, és emiatt kellett volna elmennünk. Bementem a templomba imádkozni, és egy idős néni odajött, és azt mondta, hogy menjek be a Csak Egyetbe a Király és Izabella utca sarkára, és keressem Pulainé Katikát. Bementem, és akkor kaptam az első segítséget. Kifizették a villanyszámlám. Így ismertem meg a Csak Egyet szolgálatot. Utána nagyon sokáig nem volt szükségem segítségre. A Csak Egyet az az egyetlen, a mai napig számomra elérhető hely, ahová bizalommal mehetek. És azok az emberek, akik ott dolgoznak, megértenek engem. És látják rajtam, hogy tényleg a gyerekeimért küzdök, amit más nem látott meg. Tényleg mindent, 10 forintot a gyerekeimre költök. Ha nem kapnék segítséget a Csak Egyettől, szerintem már régen. Nagyon butaság, amit most mondok, de már nagyon sokszor megfordult a fejemben, hogy véget vetek mindennek, és akkor nem érdekel, hogy mi lesz. De sikerült szerencsére önkormányzati lakásba kerülnünk a gyerekeimmel. A bútorzatban is segített a szolgálat. Az álmom, amit én nagyon szeretnék, hogyha felajánlaná nekem az önkormányzat, hogy megvehetem a lakást. Szeretném megvenni, hogy a sajátom legyen. Nem is nekem, a gyerekeimnek. Vagy egy kertes házat kint, akár Pesten kívül. Az lenne a cél, hogy nekik egy saját lakást tudjak teremteni, amit tudnának tőlem örökölni, ami a sajátjuk. És azért szeretnék leérettségizni is, hogy tovább tanuljak, és tudjak idősekkel foglalkozni. Imádom az időseket. Magasabb fizetésem lehetne, és többet tudnék adni a gyerekeimnek. Nagyon sokszor úgy volt, hogy zsíros kenyeret ettünk, és azt mondták nekem, anya, nem baj, nekem ez sokkal jobban esett, mint egy rántott hús. Ezt soha nem fogom elfelejteni. Minden nap azért imádkozom, hogy a terveimet meg tudjam valósítani. Nem magamért, nekik. Mert ha én utcára kerülök, az se érdekes. Csak a gyerekeimnek tudjam adni, ami kell. Ha megkapom a fizetésem, nekem az az első, hogy a számlákat kifizetem, és ami marad, azt kell beosztani 30 napra. Nagyon sokszor voltam kilátástalan helyzetben, amikor nem láttam, hogy hol vagyok, és úgy éreztem, hogy nem látom a fényt az alagút végén. És akkor bementem a Csak Egyetbe, beszéltem akár Gyuri bácsival, akár a Pannikával, Katikával, olyan erőt adtak nekem lelkileg, egyébként bárkival, akár a Csabival, akár Ritával, bárkivel beszéltem, az az erő valami kimondhatatlan, az át kell érezni, nem lehet szavakkal leírni. Az a mély szeretet tényleg szíven üti az embert, hogy tényleg ott mindenkiből sugárzik a szeretet. És nagyon sok olyan ember fordul meg ott, aki nem biztos, hogy méltó arra, hogy segítő kezet nyújtsanak neki, de mégis nyújtanak. És még az is jó, hogy az ember nyugodtan elmondhatja azt, ami bántja, ami nehézség. Akár a gyerekekkel kapcsolatban, akár anyagilag, akár bármilyen formában. Köszönöm szépen mindenkinek!